változatos képet mutat hazánk időjárása. Egyre enyhébb és nedvesebb léghullámok árasztják el a térséget, amely fokozatosan tetten érhető lesz a felhő, illetve csapadék képződésen is. Köszöntöm Önöket az M1-en, jó estét kívánok, Förhic Adrián vagyok. Egyik kedves nézőnk népszerű kirándulóhelyre látogatott el, a Budai hegység legnagyobb vízeséséhez, ahol jelenleg a fagy még egyáltalán nem engedett a szorításából, és a vízpártyán is vastagabb jégpáncéltöredék látható. Nagyon szépen köszönjük kedves nézőnknek, Lőtelehelnek ezt a különleges tudósítást. A jövő hét első felében folytatódik a lassú és mérsékelt enyhülés, hiszen nyugatról, délnyugatról enyhébb és nedvesebb léghullámok is elérik a Kárpát-medencét. Ezzel párhuzamosan a hideg, fagyos légtömeg északkeletre, keletre és a kontinens délkeleti részére szorul vissza. De jelenleg a Kárpát-medence keleti felén átmenetileg még megrekedt a hideg levegő. Emiatt a Duna vonala tekinthető vízválasztónak, ettől nyugatabbra, fagypont felett, még keletebbre egyértelműen fagypont alatt alakul a hőmérséklet legalacsonyabb értéke. A szélvédett és kezdetben derült részeken akár -10, néhol még -15 fok is lehet. Még a Dunántúlon nagyrészt fagymentes éjszakaig érkezik. Az előttünk álló időszakban már szerény mennyiségű vegyes halmazállapotú csapadék is lehet. Elsőként a Duna tágabb környezetében, főként a Dunakanyarban, illetve az északi középhegységnek a nyugati felén. A reggeli órákban még átmeneti ónos eső veszélye is fennáll. Majd holnap napközben nyugatról kelet felé terjeszkedik a felhőzet, így a Kisalföldön egyre inkább a napsütés játsza a főszerepet, de azt is gomoly, illetve fátyolfelhők zavarják. A legmagasabb hőmérséklet egyre magasabbra szökken. Holnap még 5-6 fok környékén változik, de a következő napokban nagyobb területen közelítjük, elérjük és akár meg is haladhatjuk a 10-11 fokot. A legfrissebb számításaink azt mutatják, hogy a jövő hét közepén egy mediterrán ciklon befolyásolja a légköri helyzetet, és nyugatról kelet felé haladva kevesebb felhő borítja ezeket, de értelemszerűen nyugaton emiatt nagyobb, keleten kisebb lesz a csapadék esélye. A sarki csérek bámulatos teljesítményre képesek. Évente akár 70 000 kilométert is repülhetnek, vagyis az egész életük során megtett út átlagosan 30 évvel számolva megegyezik a Föld és a Hold közötti távolság 6-szorosával. Ezzel messze lekörözik a többi költöző madarat. Cirkumpoláris elterjedésű faj, azaz a Föld mindkét sarkvidékén fészkel. Amint az északi félgömbön véget ér a nyár, útra kelnek dél felé, Európa és Afrika nyugati partjai mentén. Április-május tájékán indulnak vissza az Antarktiszról, és körülbelül 40 nap alatt érik el újra az északi sarkkör környékét. A megfigyelések szerint a két poláris terület között nem egyenesen hosszában, hanem cikcakkos útvonalon szelik át az Atlanti-óceánt, hatalmas kitérőket beiktatva kelet-nyugati irányba. A szokatlan viselkedés hátterében az időjárás áll. Egy nemzetközi kutatócsoport kiderítette, hogy a kerülőút során a sarki csérek kihasználják az uralkodó szélirányt, így energiát spórolnak meg. Viszontlátásra!